Sziasztok, Kecskés Péter vagyok a Digitop Kft-től, és ez itt a DigiCast. Folytatjuk az ipari adatgyűjtés témakörben podcast sorozatunkat. A mai vendégem ismét Cser Gábor. Szia Gábor! Szia Péter! Miről fogunk ma beszélni? Az előző podcastünkben általánosságban boncolgattuk egy kicsit a digitalizált adatgyűjtésnek a témakörét, előnyeit, hátrányait, nehézségeit. A mai epizódban pedig a saját megoldásunkról fogunk egy kicsit beszélgetni. Hogy kezdtetek foglalkozni ezzel az ipari adatgyűjtéssel? Ez egy nagyon régre visszanyúló történet, a hallgatók nem biztos, hogy tudják, de a Digitop Kft. A cégünk általános rendszertámogatással kezdte meg a tevékenységét valamikor 2002-ben, és volt Sopronban egy termelő cég, aki szintén az ügyfelünk volt, faipari termékeket gyártott sorozatgyártásban, és nagyon jóba lettünk a gazdasági igazgatójával, aki egyszer felvetett nekünk egy ilyen gondolatot, hogy ő szeretné megmérni valahogyan a termelését, és ezt hangsúlyozom, hogy ez 2005-ben volt, tehát ez nem ma kezdődött ez a gondolat mondjuk az ő részéről, és hogy milyen érdekes a történelem, hogy már akkor milyen igény volt egy ilyen adatgyűjtési megoldásra. De szó mi szó, megkért minket, hogy fejlesszünk neki az ő igényeire szabva egy adatgyűjtő rendszert. Mi előtte is kisebb programokat azért írogattunk megrendelőknek, de ez számunkra egy nagyon nagy falat volt. Igazán mi akkor azt sem tudtuk, hogy mi ez az ipari adatgyűjtés, azt sem tudtuk, mi ez az OI. A megrendelő cégnél fogták a kezünket, és egy nagyon jó terméket fejlesztettünk nekik, természetesen az ő segítségükkel. Viszont nagyon jól sikerült. Náluk például 3 hónapos volt a megtérülés ennek a rendszernek, ezt kiszámolták, tehát nagyon-nagyon rapid megtérüléssel került bevezetésre. Milyen problémákat oldottatok ott meg ezzel a szoftverrel? Mint ahogy az előző részben, amikről beszéltünk, náluk nagyon fontos volt az, hogy például a vállalatirányítási rendszerükkel össze legyen integrálva, közel valós időben jussanak információkhoz, akár a dolgozók, akár a döntéshozók. Erre tökéletes megoldást tudtunk közösen összerakni. Ez az akkori megoldás fut még most is a szoftverfejlesztők kezén, vagy azóta már történtek etapok? Hát ugye abban a formájában, ahogy ennek a megrendelőnknek elkészítettük az első verzióját a rendszerünknek, rájöttünk nagyon gyorsan, hogy ebben a formában máshoz nem adaptálható, hiszen annyira testre lett szabva, és annyira annak a cégnek az igényeire lett szabva a rendszer, hogy abból nem lehetett volna máshol egy implementációt megcsinálni. Ezért aztán valamikor a 2010 év környékén úgy döntöttünk, hogy nullából újraírjuk ezt a rendszerünket, és egy általános megoldást fogunk kifejleszteni a tapasztalatainkra, illetve a felhalmozott tudásunkra alapozva, hogy ez általánosságban mindenféle cégnél iparág függetlenül és gyártógép függetlenül alkalmazható legyen. És az a megoldás, amit ennek a butaripari vállalatnak akkoriban készítettetek, az egy ilyen nagyipari megoldás volt. Maradtatok ezen a vonalon, vagy nyitottatok a kis közepes vállalkozások felé is? Hát a történethez hozzá tartozik, hogy 2010-ben, amikor úgy döntöttünk, hogy megcsináljuk az általános verzióját, akkor még nagyon kevés tapasztalattal rendelkeztünk, hogy a kicsik és a nagyoknak milyen igényei vannak. Az első megrendelőink azért a nagyobbak közül kerültek ki szerencsére, viszont később igény mutatkozott arra is, hogy hogyan tudnák a kisebb vállalatok is kisebb beruházással könnyebben bevezetni ezt a rendszert. Ekkor aztán ketté választottuk egy kicsit a termékvonalunkat, és született egy nagyvállalati verziónk, illetve egy kisvállalatok számára könnyebben, kisebb beruházással bevezethető verziónk. Az elsőt azt úgy hívjuk most már, hogy Enterprise verzió, a másikat pedig úgy hívjuk, hogy Instant verzió. Miből gondolod, hogy az OEM jó megoldás ezekre a problémákra? A kérdés egy jó. Azt szoktuk elmondani mindig az ügyfeleknek, a bevezetéseknek az elején, illetve amikor még csak tárgyalunk egy ilyen rendszernek az esetleges bevezetéséről,
hogy talán az egy nagy versenyelőnyt jelent számunkra, hogy saját kézben van a fejlesztés, és saját kézben van a bevezetésünk is. Ezért az ügyfeleknél fellépő egyedi megoldási igényekre sokkal gyorsabban és rugalmasabban tudunk reagálni, mint akár egy külföldi gyártónak egy késztermékét bevezetni kívánó versenytársunk. Ezáltal aztán a bevezetés is gyorsabb lesz, illetve ahol sikeres volt ez a bevezetés, ott látjuk azt, hogy nagyon sok plusz feladatot generál nekünk a cég azzal, hogy meg tudjuk nekik oldani azokat az OEM-re épülő egyedi kéréseiket, problémáikat, amik aztán a bevezetés után náluk már plusz igényként jelentkeztek. És milyen területeken vezettétek már be sikeresen ezt a szoftvert? Nagy általánosságban véve nagyon sok területen otthonosan mozgunk már. Tényleg a teljesség igénye nélkül élelmiszeriparban is tevékenykedünk, illetve van sikeres bevezetésünk, és mint tudjuk, az élelmiszeripar azért nem könnyű terület, ott nagyon speciális igények vannak. Aztán automotív területén, akár a fémmegmunkálás, belső kárpitgyártás területén is tevékenykedünk, gumiipar, üvegipar, kovácsüzem, egyéb fémmegmunkáló üzem, nagyon sok terület van, ahol sikeres bevezetésünk van már. Ez akkor nagyjából ilyen iparág független. Így van. Az előző részben is volt róla szó, és most is szeretném kihangsúlyozni, hogy nagy előnyünk, hogy iparág, és ami nagyon fontos, hogy gépgyártó függetlenek vagyunk. Erről, hogyha még beszélhetek gyorsan egy percet, a modern gépgyártók, illetve a gépgyártóknak a modern gyártógépei, azok szinte mind rendelkeznek bizonyos teljesítménymérési lehetőségekkel. A cégek által forgalmazott gyártógépekhez szinte mindenki kínál már valamilyen monitoring szoftvert. Viszont az a legkevésbé gyakori, hogy egy nagy gyártócéget egy gyártónak azonos képességű gépeivel szereljenek fel, és általában a gyártócégek itt ütköznek a legnagyobb problémába, hogy van nekik 3 darab független rendszerük, amit nem tudnak egymással összekapcsolni. Viszont a mi rendszerünkkel meg tudják azt csinálni, hogy a különböző gyártóknak a különböző gyártógépei, akár egy kézi munkahelyet is be tudunk kapcsolni a mi rendszerünkbe, és hozzá tudjuk kapcsolni a gyártási megrendeléseket is, amit viszont a gyártógépeknek a rendszerei szintén nem tudnak. A mi rendszerünk nagy előnye a gépgyártók által a saját gépeikhez forgalmazott rendszerekhez képest, hogy mivel gépgyártó függetlenek vagyunk, ezért nem kell több gyártó által forgalmazott rendszert megvásárolnia a cégnek ahhoz, hogy adathoz jusson, hanem elég egy gyártófüggetlen rendszert bevezetnie, ezáltal sokkal költséghatékonyabb lesz egy ilyen rendszernek a bevezetése, illetve sokkal több hozadékos adathoz tud jutni a mi rendszerünkkel egy cég, mint a gyártók által kínált saját megoldások. Beszéltünk többféle rendszernek a kiváltásáról. Milyen külső rendszerekkel tud még kommunikálni az OEM megoldása? Ugye a legfontosabb, ami igényként szokott jelentkezni az ügyfelek részéről, hogy van már nekik valamilyen ügyviteli rendszerük, mondjuk a közepes nagyobb cégeknek komplex vállalatirányítási rendszerük, nem szeretnének kétszer adatot rögzíteni, hogyan tudunk adathoz jutni például egy vállalatirányítási rendszerből, hogy a gyártási megrendelések például hogyan jönnek át hozzánk, a termelt adatok hogy mennek vissza. Ez a leggyakoribb, hogy egy ERP rendszerrel összekapcsoljuk a mi rendszerünket. Erre nagyon sok sikeres bevezetés során megoldást nyújtottunk a megrendelőknek. Ezen kívül természetesen az általunk gyűjtött adatok bármilyen külső rendszer számára olvasásra nyitottak, tehát ez azt jelenti, hogy nem az általunk fejlesztett, illetve más cégek által fejlesztett rendszerek is hozzá tudnak férni az OEM-be begyűjtött adatokhoz. Köszönöm szépen. Így összefoglalva akkor a mai epizódban hallhattuk, hogy az általános kihívásokra, a gyártási folyamatokban milyen megoldást tud kínálni az OEM. Arról is beszéltünk, hogy mennyire integrált és központosított rendszert valósít meg. Tulajdonképpen ez tud lenni egy ilyen adatpumpája az egész cégnek hiteles adatokkal. Így van. Köszönjük szépen, hogy itt voltál a mai epizódban. A következő epizódban pedig átbeszéljük azt, hogy is lehet bevezetni sikeresen az OEM rendszerét. Ha tetszett a videó, iratkozzatok fel YouTube csatornánkra, illetve hogyha úton vagytok, hallgassatok Spotify-on és a többi streaming platformon. Sziasztok! Sziasztok!